Próbáljuk megfogni ismét a sast és a ökölbe szoruló lábújakat megpróbáljuk kiegyenesíteni egy ilyen szivacs-betét segítségével. Hát ehhez sajnos meg kell fogni a madarat, megsapkázni, és majd a későbbiekben eldől, hogy altatva lesz, vagy altatás nélkül is végrehajtható ez a beavatkozás. És nem megy fel a kontroll. Szokon jönni, most nem is nézzük. Szevasz, jól van, okos madár, jó, szépen tedd a lábadat. Tudod, nem harapunk, egészségednek, mindjárt kapszak, mindig jó. Viszont szépen tartja a hátsó gyilkolóját. Jön van egy koly. Gyere, Jancsola. Gyere, Hanicskám. Jól van. Az a baj, hogy az egeret nem nagyon akarja megenni, pedig az is jó lenne neki. De a csirkét azt felejtsd el. Szoktam úgy csinálni, hogy megnyúzom teljesen a csirkét, és két szívszál között tolom neki. Még benne van a szív, meg hát azért másabb. Nagy ritkán egyet-egyet sikerül lenyeletni vele, de fogja. Az a baj, ez is kóstol.